Ifjabb Ficek Ferenchez jövünk vendégségbe. Lesz fotó, fa, fa, fa és fa. Szerencsés helyzetben vagyok szerintem, mert édesapám eleve képzőművészettel foglalkozott, és gyerekkorom óta ezt magamba szívtam tulajdonképpen. Tehát az egész családi környezet az ebben tellett. Tehát a falakon az ő képei voltak, illetve a Varsány utcában volt a műterme, tehát számtalanszor voltam én is ott, amikor ő dolgozott, meg én is kipróbálhattam azokat a technikákat, amiket ő alkalmazott, illetve a Pannonia Filmstúdióban dolgozott, ahol szintén 2 filmet készített, tehát mikor volt ilyen vetítés, akkor is fölmentünk, megnéztük az ő munkáit, tehát ez mindenképpen egy ilyen családi hagyomány. És miért kezdtél el a festészettel foglalkozni? Vagy miért döntöttél a festés mellett? Gyerekkorom óta szeretek rajzolni. Mikor 2-3 éves koromban testvéremmel együtt ceruzát kaptunk a kezünkbe, akkor mindent összefirkáltunk. Évekkel később, amikor a rendőr megállította édesanyámat, akkor a jogosítványban is a mi rajzaink szerepeltek. Tehát a faltól kezdve a bútorokat, az összes okmányt, ahol papír volt, meg könyv, azon mind rajta hagytuk a kézjegyünket, gombócokat, meg emberkéket, meg vonalakat és krikszaksokat rajzolva. És későbbiekben sem akart múlni ez a fajta szenvedély, úgyhogy mivel ezt szerettem csinálni, vagy ezt szeretem csinálni, ezért egyértelmű volt, hogy ez az irány az, ami követhető. Mikor Málomban a Művészeti Szabadiskolát létrehozták a nevelési központnak a segítségével, akkor édesapám hazajött Németországból, és a Lantos Ferenc iskolájában kezdett el dolgozni. Tehát ez egy nagyon rövid időszak volt, mert ugye sajnos akkor már beteg volt, és nem sokára rá meghalt édesapám, de mindenképpen ez egy olyan fontos pont volt az én életemben, hogy oda kerültem ebbe az iskolába. Tehát először Dehant Antal, majd később Révész Klára tanított, és az egyetemi időszak alatt, illetve azzal párhuzamosan Lantos Ferenc lett a mesterem nekem is. A Pécsi Tudományegyetem rajzvizuális nevelés szakán végeztem, és 1 évet jártam a Horváth Dénes csoportjába, de aztán Lantos Ferenc lehetőséget kapott, és kapott egy csoportot az egyetemen oktatni. Így átmentem hozzá 1 évet, ezért ráhúztam az egész képzésre, és utána, mikor befejeztem 99-ben a graduális képzést, akkor a Paksi Képtárhoz kerültem. Tehát ez is egy szerencse volt tulajdonképpen, az ember rá bepillantotta úgymond a kortárs képzőművészetnek a múzeum oldaláról látható világába. Különböző pályázatírogatások, műtárgyak megszerzése, kiállítások rendezése, ez mindenképpen egy érdekes tapasztalat volt. Majdnem 2 évig voltam Pakson, úgy döntöttem, hogy megpróbálom a doktori képzést. Szerencsére fölvettek, és így 3 éves kiruccanás volt itt Pécsen szintén. Tehát ez egy aranyidőszak, hiszen az ember kap műtermet,
kap anyagra pénzt, illetve hát mellette tulajdonképpen elég jó fizetést is, hogyha így vesszük, tehát mindenképpen csak azzal tud foglalkozni az ember, amivel szeret, és arra tud koncentrálni. Ehhez pedig nyilván Kerseri Ilona, illetve Bencsik István által megteremtett mesteriskola jelentette az alapot. Úgyhogy Kerseri Ilonához is felvételiztem, majd ő ajánlott végül is tolvajárműnek, és így tolvajármű volt az én mesterem a képzés során. Az, hogy apukád is ugye festészettel foglalkozott, mennyiben volt segítség? Vagy az elvárás is volt, emiatt nagy volt a családban? Hát ez a kérdés, hogy édesapám, ezt inkább úgy fogalmaznám meg, hogy az ő tevékenysége mennyire befolyásolt engem, vagy jelenlegi képeimmel mennyire érződik az ő hatása. Ezt föltették nekem annak idején a DLS felvételin, és akkor is azt válaszoltam, hogy tudatosan semmiképpen sem mondható egy ilyen fajta összefüggés, viszont természetesen nem lehet kikerülni az ő tevékenységét, hiszen úgy nőttem föl, hogy a szemem előtt történt sok minden, ami így az alkotó munkával szoros kapcsolatban áll, és 87-ben halt meg, akkor én 13 éves voltam, most lesz 20 éve ennek, és ezért is aktuális egy életműkatalógusnak a megszerkesztése és kiadása. Ez elindult, ennek következtében azokat az anyagokat is átnéztem, vagy a kezembe kerültek, amit én korábban nem ismertem, vagy legalábbis ha láttam is őket, nem tudatosult bennem, hogy gyakorlatilag miről van ott szó. Ennek a mostani ismeretében már viszont ténylegesen vannak olyan kapcsolatok, vagy olyan kapcsolódási pontok, amivel rokonítható az én tevékenységem az övével. Tehát ha most kérdezzük meg ugyanezt, hogy mennyiben hatott, akkor néhány konkrét munkával tudnám illusztrálni ennek a hatásnak a miben létét, de tudatosan ez semmiképpen sem érezhető. Amivel most foglalkozom, illetve már a doktori képzés során is ezzel a kérdéskörrel foglalkoztam. Az elsősorban a valóság, illetve az abstrakció, vagy a festett forma, meg a valóságos formának a kapcsolatának a kutatása tulajdonképpen, ami vagy konkrétan tényleg természeti formából indul ki, és megjelenik mondjuk a fának az anyaga. Erről is beszéltél az előbb, ezt is itt megfestetted, de akkor hogy néz ki? Vagy itt a deszkák hogyan vannak most, az igazi deszka, meg amit ráfestettél? Hát ezt le lehet venni, ezt a munkát végül, és akkor lehet elsősorban látni, hogy miről van szó, hogyha így megfordítom. Tehát akkor lehet látni, hogy ez egy darab deszka, és akkor úgy vannak ezek ráillesztve, ezek a kicsikék. Igen. És úgy van megfestve, minthogyha nagyon finoman csak, tehát kevéssel, mintha ilyen fonott lenne az egész, tehát ilyen téri játékot belevittem. Mennyire nehéz mondjuk itt a fákat megfesteni, mégse vászon, vagy papír, vagy sejem? Hát vagy igazából bármi? Ebből nincsen nehézség, ugyanaz az egész, annyira kell, tehát azzal kell foglalkozni, hogy a fa sötétedik idővel. Tehát amikor én megfestem, akkor kicsit előre kell gondolnom, hogy sötétebb árnyalatot használjak, mert hozzá fog érni majd a fa. Hozzáérik, tehát a színében ahhoz, amit rákentem. Mondom, itt elsősorban nem az volt a célom, hogy egy az egybe hiperreálba megfessem, hanem csak érzékeltessem az egésznek a koncepcióját. Tehát a másik munka, hogyha...
Az pedig az, ott, amit most látunk. Ott most a fényt. Nem kell, mehetünk szerintem tovább. Tehát ez ugyanaz a történet, hogy 2 darab léc, és akkor ez az, ami festett. Tehát ezt is, hogyha megfordítom, akkor azt lehet látni, hogy 2 egyenes léc. 2 lécről van szó. És a festett felület az, ami végül is létrehozza a lényegét. Fotó alapú kiegészítéseket végzek, tehát a fénykép jelenti a valóságot, és akkor ahhoz festek hozzá, azt egészítem ki hasonló szemlélettel, mint a másik munkákat. Ennek az egésznek úgy indult tulajdonképpen a gondolata, hogy szintén Lantos Ferencet meghívták egy papírmerítő táborba, amit Liber Erzsébet és Jancsikics József szervezett, még Somogyban, és Liporfán volt ez a papírmerítő tábor, ahol ez egy új kihívás volt, vagy egy új lehetőség volt megint ismeretlen anyagokkal foglalkozni. Tehát akkor tanultam meg ezt az egész technikát, és a papírnak az előállítása az lehetővé teszi, hogy az ember különböző növényi szálakat, vagy bármit beletegyen több réteg közé. Tehát gyakorlatilag a hordozó felületet azt én alakítom kényemkedvem szerint. És láttam, hogy kik hogyan dolgoznak ott, valaki szobrászkodott vele, valaki magát a papír színezte meg, és akkor abból hozott létre kompozíciót, de engem azt kezdett érdekelni, hogy a papír, mint hordozó felület, amire lehet rajzolni, meg írni, az tulajdonképpen egy funkcióval bíró anyag. És mivel én tudom létrehozni magát a felületet is, ezért hogyan tudom azt összehangolni, hogy amit én manipulálok rajta, meg létrehozok, az a rákerülő rajzzal, vagy festéssel, vagy írással valamilyen módon egy kohéziót hozzon létre, tehát egy összefüggő egészet. Akkor én elmondom a szöveget, ebben kitaláltam közben. Ja, volt. Vagy akkor ne is kérdezzek? Csak, ja, jó. Tehát amint említettem, elsősorban a kiegészítés és folytatás az a művelet, amivel itt ezeket a képeket létre szoktam hozni. És ez két irányból közelítem meg, tehát magát a létrehozásnak a folyamatát. Az egyik, amikor találok valami tárgyat, vagy valami megakad a szemem, és akkor próbálom annak a logikáját valahogy megérteni, és a vizuális, tehát a látványát tulajdonképpen föltérképezni, és akkor annak alapján folytatni. Egyik lehetőség, hogy teljesen naturában megpróbálom, másik lehetőség, hogy csak a főbb jellemzőeket kihangsúlyozom rajta, és akkor ez egyfajta abstrakciót jelent. A másik megoldás pedig, amikor van egy elképzelésem, egy konkrét tervem, és akkor ahhoz próbálok olyan valóságelemet keresni, amivel meg tudom oldani azt az elképzelést, ami kialakult bennem. Ebből indult ki ez az alapkoncepció, hogy van egy valóságos tárgyi elem, és akkor én azt megfestem tovább, ami tulajdonképpen arra rímel, de az már nem az, hanem az már végül is festék, vagy pedig általam létrehozott valóság. Igazából, amit itt láthatunk, az számítógéppel készült, tehát ez egy Photoshopban előállított munka, ami elviekben ugyanaz, amikor én megfestem akrillal vagy olajjal a folytatást a vásznon. Itt viszont tulajdonképpen ugyanabból az anyagból, tehát a festékpatronnak az anyagából jött létre a kép, mégis az egyik egy fotó, a másik pedig szintén hasonló módon próbáltam magát a fotóban rejlő rendet úgy kihangsúlyozni, ami
végül is ezt az eredményt szülte. Tehát itt a fáknak ez a vízszintes, illetve függőleges ritmusa, az mindenképpen indokolta azt, hogy az ember hogyan folytassa, ráadásul mivel úgy van a fotó, a képkivágás úgy jött létre, hogy a fáknak a fönti része az tulajdonképpen teljesen kifut mindenhol, az alsó része pedig nem, hiszen hát ahogy a perspektíva meghagyja a látványt, ez egyértelműen indokolta ezt a fajta megoldást, hogy az alsó rendszer, illetve a felső rendszer az lényegesen más. Tehát fönn van egy sűrű, vékonyabb, puszább valami, alul meg egy sokkal inkább térben rejlő vagy hát függő rendszer. Igazság szerint, ami mellett most mi ülünk, itt nem fotó van, hanem ez igazi fa. Igen. Darab. Most akkor ezt így mondom. Honnan jött ez az ötlet, hogy mondjuk fát, tehát valódi növényt vagy bármit használja képek elkészítéséhez, hiszen nem mindennapi ez az ötlet sem. Vagy nem találkozunk vele olyan nagyon gyakran. Tehát ez ugyanaz a válasz, amit mondtam, hogy a papírmerítés adta az alapötletet, hogy tulajdonképpen kiegészítéssel lehetne valamit kezdeni, de igazából a másik ilyen élethelyzet az volt, hogy a Szopján a gépgyárban voltunk annak idején, a Lantos Ferenc csoportja, és diplomunkára készültem, viszont nem volt elegendő vásznom. És amikor a vakrámára fölfeszítettem a vászon csíkot, akkor két oldalt a vakrám az kilátszott. És gondolkodtam, hogy akkor mit fessek a képre, tehát magára a vászonra. És nyilván olyasmit szerettem volna, ami indokolja azt, hogy miért ekkora a vászon, tehát hogy nem azért, mert nincsen több, hanem mert így akartam. És a korábbi, vagy az előzményekből kifolyólag egyből jött az a lehetőség, hogy hát akkor magát a vakkeretet fogom én folytatni. És akkor készült 5 darab ilyen munka, ami kifejezetten azzal a koncepcióval jött létre, hogy a vakrám az valahogy kilóg a vászon alól, és magán a vásznon pedig a vakrámának egy olyan folytatása van, ami amúgy nem lehetséges. Tehát úgy torzítottam, vagy úgy csavartam, ahogy egy vakrámát nem lehetne, de mégis az egész egy egységes kompozíciót hozott létre. Mindegyik ilyen fa, valamilyen, vagy ilyen anyag, amit találtam, inspirált egy ötletre, inspirált egy látványnak a fölfokozására, és ezt is, amit amúgy Kígyós Katától kaptam, tehát ez a latrinán erjedt már évek óta, persze nem kell attól félni, hogy esetleg érintkezett bizonyos anyagokkal, tehát ez így a levegő és az esőnek a segítségével jött létre ez a fajta felület, és ő adta nekem, hogy én úgyis ilyenekkel foglalkozom, hát akkor vigyem el. El is hoztam, illetve ő hozta ide a lakásra, és ahogy így ránézel, akkor tehát csak ennyi a fa, ami itt látható, és a repedések úgy jöttek létre, hogy van egy ilyen irányú repedés sorozat, illetve ahogy itt a fűrészlap, gondolom annak idején belemart a fába, igen, van egy ilyen íves irányú párhuzamos rendszer. És ami csak ezen a felén van, és a vastagabb repedések, amelyek ezt a vertikális irányt képezik, az inkább ezen a felén van. Az egésznek van egy enyhe ilyen V alakja. Itt ez viszonylag sima, itt meg hát szétrohadt már teljesen. És ez az alaphelyzet egyértelműen indukálta azt, hogy akkor ezt a íves párhuzamos rendszert a jobb oldalon folytassam, még a bal oldalon inkább ezt a legyezőszerűen szétnyíló vertikális rendszert hozzam létre. És ezért volt az, hogy akkor meghosszabbítottam a felületet mindkét irányba. Volt egy kicsit hosszabbat, hogy legyen több kifutása ennek az íves felületnek, itt rövidebben, és gyakorlatilag ezt próbáltam valamilyen módon láthatóvá tenni, ami magának a fának a sajátja.
van az, hogy csak egy-kettő fát folytattál tovább, és mondjuk ezt nem, vagy a bokrokat, az aljnövényzetet azt kihagytad, vagy éppen itt fölül? Tehát itt is végül is a kiemelés és az elhagyás az, ami fontos eleme az egész attrakciónak. Egyrészt itt a fák érdekeltek engem, tehát pont ez a fajta látvány, amit az erdőnek ez a sűrűsödése, ritkulása okoz. És mivel itt már nem annyira a fákról van szó, meg nem az erdőről van szó, hanem mint egy vizuális összefüggésrendszerről, tehát egy látványelemről, ezért az egységes képi kompozíciót már ennek a törvénynek rendeltem alá, tehát számomra egy olyan harmonikus kompozíciót próbáltam létrehozni, ami nem feltétlenül követeli meg, hogy minden fát, minden egyes növényt folytassak és kiegészítsek. Ezt a képet hogy készítetted el? Tehát hogyan illeszted össze a vásznat és Hát nyilván itt a fakeretet, tehát magát a vakrámát azt én csináltam, vagy én készítettem, és azokat a részeket, amik érintkeznek magával a fával, nyilván meg kellett faragni, tehát azt úgy alakítottam ki, hogy nagyjából passzoljon ehhez az élhez, és hát csavarral egyszerűen oda van fogatva. És utána csak És utána festettem meg, igen. Tehát illetve menet közben festettem, utólag rögzítettem össze, de ez most lényegtelen. Tehát az egésznek a veleje, hogy nyilván hozzá kell idomítani azokat a széleket, amelyek összetartozóak egymáshoz. Más a helyzet, tehát itt 2 darab léc van, és akkor ez egy vászon. Tehát itt nem annyira az illúzió volt a lényeg, hanem tehát több olyan munkát is készítettem, ahol fekete-fehér vagy hát ilyen szürke árnyalatos módon festettem meg magát a fának, a lécnek az eredetét, illetve azokat a felületi sérüléseket, amit a léc magán viselt. És itt elsősorban azt próbáltam megoldani, hogy nem egy fát festek, hanem úgy fogom föl magát ezeket a sérüléseket, mint pontokat, vonalakat, foltokat, és egy képi kompozíciót hozok létre ezekből az elemekből. Okay. És ez sok helyen megismétlődik, hogy nem az illúzió az elsősorban, tehát nem az illúzió a fontos, hanem a képi elemként való felfogása azoknak a valóságos tárgyi elemeknek, amelyeket a fa felülete produkál. Nyilván menet közben az embernek vannak elbizonytalanodásai, meg megkérdőjelezi az értelmét ennek az egész tevékenységnek, és emellett más dolgok is érdekelnek, és párhuzamosan több mindennel foglalkozom, de úgy néz ki, hogy azért ez egy jelentős részét képezi az életemnek. A képeket te készíted, te fotózol általában a festményekhez, a képekhez? Hát a fényképeket azokat én készítem. Nyilván az ember kirándulgat jobbra-balra, meg megy az utcán, és akkor ami tényleg megragadja a figyelmemet, és úgy gondolom, hogy ebből tudnék valamit tovább gondolni és létrehozni, akkor azt lefényképezem. Nyilván nem minden fotó alkalmas erre, vagy nem minden ilyen kép. Ezek ilyen hobbifotók, vagy azért a fotóművészetbe is belekóstoltál így? Hát részben hobbifotó, de hát tehát próbálom azt, igen, tehát remélem, hogy azért, mint vizuálisan valamennyire érzékenyebb ember, azért olyan fotókat hozok létre, ami talán úgy is megállna a helyét. Az elkövetkezendő tervek, amelyek most el is készültek, azok szintén fotóknak a nagyításai, tehát 2 méterszer másfél méteres nyomatokat készítettem, súlyos pénzekért, amiért most kell majd elmennem, tehát elkészültek már, és
Itt is gyakorlatilag a tárgy és a látvány és a valóság és a kiegészítésnek a kérdéskörét boncolgatom, csak nem ezzel a módszerrel, hanem vannak ezek a nagyméretű fényképek, és akkor ilyen installációs jelleggel a fényképeknek a közegébe egy olyan tárgyat fogok elhelyezni, ami valamilyen asszociációs kapcsolatot létesít a látvánnyal. Ha most beszélünk a jövődről, Igen. a jövőképet hogyan látod? Célokat éppen vagy éppen az LKF, hogy mekkora lehetőséget ad itt a helyi művészeknek? Tehát én személy szerint nagyon nem szoktam is sirögni, forogni vagy mozgolódni ilyen kérdésekben, tehát nem is érzem magam különösebben meghatározó egyéniségnek így, hogy nem szeretnék annak érezni magam. Tehát ez alakul igazából, nincs tudatosan ez az út kikövezve, hogy most ez a cél, meg az a cél. Nyilván az ember tevékenykedik, ami érdekel, azt végzem, és ha ebből összegyűlik egy kiállítási anyag, akkor megpróbálom azért bemutatni, meg külföldi ösztöndíjak után azért szoktam nézgelődni, illetve különböző támogatásokat olykor-olykor megkapok, és ez mindenképpen segít abban, hogy a saját munkáimat folytassam. De hagyom, hogy ez úgy magától alakuljon, tehát az én belső szükségleteim mondják meg, hogy mi történik. Azért csinálom, mert szeretem, aztán, hogy ez valakinek tetszik, vagy ebből mi lesz esetleg későbbiekben, az meg majd a jövőnek a zenéje. Olyan, mint a hintázás. Igen, Jó. ez. Wow. Ez tényleg jó. Ugye? Jó.